Száll az ének, szájra. Fűki zöld lósír Hanton, bajnok éred hősi Lanton. Yes! Várjatok, ne verekedjetek! Hagyjál békén! Miért nem játszátok le? Jó! Nem áll, gyerekek, ez csak egy cetli. Játszunk inkább. Csináljuk karddal! Rendben vagytok? Igen. Magor mindenki anyukája! Gyere ide és mondd a szemébe! Én csak azt mondom, hogy Nimrod király fiainak is legalább olyan keménynek kéne lenniük, mint ő! De mi olyan kemények is vagyunk! Igen, legalább, de nem kell ám pont olyannak lenni. Lehet ezt máshogy csinálni. És akkor hogy lesz erős a nép? Pont úgy, hogy máshogy csináljuk, mint eddig. Vagy éppen ugyanúgy! Például most ide játsz a testvérem el, és megmutathatod, hogy mit tudsz. Ez az! Ezek a gyerekek mások, mint a szüleik. Van bennük lehetőség, hogy előre mozdítsák a világot. Szarvas! Csá! Te jó Isten! Rendelkezz velem, uram! Állj fel! Nézd, ott lenn a földön, az öreg Nimród király fiai elismerést keresnek. Ők már mások, mint a harcban megőszült apjuk. Különösen a fiatalabb. Segítek nekik megtalálni Mit? Menj hozzájuk, légy a vezetőjük. Azt szeretném, hogy mostantól te kísérd őket sok ezer évig. Amíg vissza nem hívlak, addig szeretném, hogy velük maradj. És megmutasd nekik. Mit? Látom bennük a lehetőséget, hogy megváltoztassák a népüket. Talán az egész világot ki tudja. De kell lesz hozzá, hogy általad De rátaláljanak. mire? Szerinted mire? Amit szeretnének. Van jobb válasz. Amire szükségük van. Aha. És mire van szükségük? Biztos vagyok benne, hogy közösen megtaláljátok. Közösen ki. Melléd adom Turult, ketten segítsétek őket. Nem áll, Turul! Folyton menőzik meg, azt hiszi, hogy ő a legkeményebb. Nekik se lenne jó. Eltétném velük, hogy mindenkit meg kell ölni, meg leigázni a világot. Jó páros lesztek ti ketten. Turul! Itt van, amire vártatok! Az egyetlen, az utolérhetetlen, a hatalmas! Mindenki nézzen ide, lássátok a hatalmas Turul! Gyere ide, Turul! Állj fel. A szarvassal együtt küldetésre mentek. Ez az! Nézzétek, ott van Hunor és maga. Elmentek és... Megöljük őket! Nem. Megmutatjátok nekik, hogyan legyenek nagy néppé, hogy mi az életük célja, hogy mi a küldetése. Menjetek, és mutassátok meg nekik, hogyan változtassák meg a világot. Indulás. Mit csinálsz? Olvasok. Azt látom, de mit? Apánk hőstetteiről. Ez a kedvencem, amikor meghódított. Ugye, én is csak arra tudok gondolni, mikor elfoglalta Akkádot. Amikor bevonult Urukba. Nem volt nála nagyobb vadász, én is véghez akarok vinni már valamit, te nem? Dehogy nem, hogy rólunk is írjanak krónikákat, és a történeteinket, a tűzmenet énekeik az emberek. Túl régóta várunk már arra, hogy megmutassuk, hogy mit érünk. Hódítsunk már egy országot! Jó, de már mind meg van hódítva. Akkor győzzük le a földünk szélén gyülekező vérszomjas rablók hordáit! Amíg apánk uralkodik, senki sem merne ránk támadni. Akkor legalább egy szörnyeteget pusztítsunk el a mocsárban! Apánk már mind levadászta. Tudom már, olyan magasra törünk, mint senki más! Túlszárnyaljuk még apánkat is! A nagy Nimród király! Ez az! De mi az, ami túlszárnyalja az apánkat? Hát nem tudom. Gyere, menjünk, kérjük meg, hogy adjon valami nekünk való feladatot. Oké, menjünk. Alatvalók! Csúszatok a porban! Itt a hatalmas Nimród király! Fényes király,
szívű fiaid jöttek el hozzád. Apánk. Gyermekeim, örülök, hogy jöttetek. Letéldelnétek azért? Na és miért jöttetek? Arra gondoltunk, ó hatalmas Nimród király, hogy szeretnénk valami emlékezeteset csinálni. Meg akarjuk mutatni az erőnket! Ó, hatalmas Nimród király! Öröm ezt hallani, csak rajta, fiaim, menjetek! Hadd legyek büszke rátok! Igen, apánk, de te már legyőztél mindenkit, akit lehetett. Hát igen. Ó, hatalmas Nimród király. Ó, hatalmas Nimród király! Arra kérünk, apánk, adj nekünk lehetőséget arra, hogy mi is tehessünk valamit. Nincs valami ötleted? Ó, hatalmas Nimród király. Ó, hatalmas Nimród király! Én! Mit jártok a nyakamra ezekkel a hülyeségekkel? Engem senki nem tudott legyőzni. Én viszont legyőztem mindenkit. Hát az is baj, kényelmes életet teremtettem nektek. Ti meg itt hátlankodtok nekem? Ti is el akartok foglalni valamit? Hát foglaljátok el magatokat. Foglaljátok el magatokat, ez jó. Menjetek vadászni, vagy mit tudom én. Mehettek messzi földekre, ahová csak szeretnétek. Vigyétek ki én erőmnek. Távozhattok. Na ezzel igazán sokra mentünk. Hát a vadászat is menő. Igen, de olyan jó lenne meghódítani valamit. Hát azért te nem vagy az a vérszomjas hódító típus. De, igenis az vagyok. Ha kell. Ha muszáj. Pedig az kell a népnek ám, az erő, ha tudják, hogy ki a főnök. Szerintem ebben még van hová fejlődnöd. Ha már itt tartunk, szerintem meg egy kicsit túl sokat gondolsz az erőszakról. Hogy érted ezt? Minden ember csak békében akar élni. Nem? Egy király nem így működik. Aki kedveskedni akar, az vacak uralkodó. Oda néz! Mi az? Csodálatos. Egy ilyen zsákmány még apánk is elismerne. Kapjuk el! Gyertek! Most, ott, lőj! Kapd el még! Nézd, lőj! Ott fut most! Ott, lőj! Kapd el még! Nézd, lőj! Ott fut! Hoha, hoha! Hol van a vad? Itt van, itt van! Ott fut most! Ott, hol van a vad? Itt van, itt van! Ott fut! Hoha, hoha! Hol van a vad? Itt van, itt van! Ott fut most! Hoha, lőj! Kapd el! Itt van, itt van! Ott fut! Hoha, hoha! Hol van a vad? Itt van, itt van! Ott fut! Ez mi? Bocs, furcsa madárszerű de tudod, egész nap egy csodálatos szarvas kergettünk, és holnap is folytatjuk majd. Úgyhogy, ha Figyeljetek ide jól! Hunner és Magor! Nimródi vadékai! Én vagyok a Turul, a vérben fürdőző, a hatalmas fekete sas király. Isteni küldöttként érkezek hozzátok. apánk istene küldött? A világ istene. Na és miért küldött? Hát, hogy segítsek nektek. Elmondom nektek az igazságot. Igen? Hogy ti vagytok a legjobb nép? Igen! Bizony, arra születtetek, hogy az egész világot uraljátok. Igen! De a többi nép, ők is értékesek. Nem. Jó, persze, értékesek. De ti jópak vagytok. Többet értek. Az a sorsotok, hogy mindenki behódoljon nektek. Holnap kezdhetitek is. A hódítás? Még szép. De a szarvas? Tényleg, a szarvas, hát kapjátok el. Nem is bánom, hogy jól lenyilaznak azt a tudalékos beképzelt növényevőt. Jó kis falvédő lenne belőle én. Ha-hó! Minden oké? Persze. Aludjatok most, hogy holnap elkaphassátok a szarvast. Aztán megködítsük a világot. Most, ott, lőj! Kapd el még! Nézd, lőj! Ott fut most! Ott, lőj! Kapd el még! Nézd, lőj! Ott fut! Hoha, hoha! Hol van a vad? Itt van, itt van! Ott fut! Hoha, hoha! Hol van a vad? Itt van, itt van! Ott fut! Hoha, hoha!
Kezdtek, mi vagyunk a legjobb nép, menni fog? Igen. Hát nem is tudom, lehet, hogy nem kéne bántani. Mi? Miről beszélsz, testvér? Olyan szép és gyors és erős, kár lenne érte. Nem, a szarvas a miénk, minket illet. Mi leszünk a világ urai? Mi vagyunk. Minket válaszott ki a turul! Na akkor ezt most hegyük tiszta. Ott van, kapjuk el! Mégis honnan vettétek ezeket a sületlenségeket, amiket beszéltek? Mármint miket? Hát mi vagyunk a világ királyai, meg ezek. Egy isteni küldet mondta a turul. Öcsém, hogy én miért nem lepődök meg ezen? Ti vagytok a legjobbak, hódicsadunk meg mindenkit, meg ezek mi? Igen, ez alap. Akkor most ide figyeljetek. Megmondom, hogy mi a hülyeség. Ez, méghozzá oltári nagy. De hát egy isteni küldött mondta ezt nekünk. Egy csetítésem megállítottalak benneteket. Tesó, szerinted én mi vagyok? Én is isteni küldött vagyok. Tényleg? Igen. Ez lesz a ti nagy dobásotok. Elvezetlek benneteket egy csodálatos új hazába. Így lesztek menők, nem a gyilkolászással. Akkor nem is leszünk a világ királyai. Hát nem. Bocs, de van egy csomó más nép, és ők is szeretnének maguk módján élni, és aki le akar igázni a világot, az elbukik. Láttunk már néhány ilyet, úgyhogy vissza kell venni az arcból bátyja. Viszont elvezetlek benneteket egy csodálatos új hazába, szóval kapjatok el. Kapjuk el! Jó, akkor itt letáborozunk. Mégis milyen hülyeségekkel tömöd az agyát ezeknek szerencsétleneknek. Hát ezért nem akartam, hogy gyere. Nem hülyeség! Én erőt adok nekik önbizalmat! A te szavaitól csak beképzeltek lesznek, de nem lesz mögötte semmi. Igen! A te szavaitól meg csak elmegy minden önbizalmuk! Ennek a népnek végre el kell kezdenie tenni saját magáért. Ennek a népnek végre el kell kezdenie hinni saját magában. Vagy az is olyan, ez is, meg az is. Ja, lehet, hogy ezért küldött Isten mindkettőnket ide. Figyelj, lehet, hogy tényleg együtt kéne dolgoznunk. Én együttműködök veled, ha te abba gyere ezt a keménykedést, amit csinálni szoktál. Talán te abba a szép lelküsködést, amivel el akarod rontani őket. Ez így nem lesz jó. Nem. Mi lenne, ha mindketten abba segítenénk nekik, amihez értünk? Hogyan? Te adsz nekik erőt és önbizalmat, én adok nekik szerénységet és kedvességet. Ha ezek egyszerre vannak meg nekik, megváltoztathatják az egész népüket. Talán az egész világot. Akkor barátság. Barátság. Már hajnalodik, már nem kell, folytatódik a hajszor. Jó. Várj, Mi az? már ébredeznem kéne. Én csak nem keltegetnézem őket, segítesz? Persze, bízz csak rám. Keljetek fel, vár a szarvas, hatozzatok már! Vár a szarvas! Keljetek fel, vár a szarvas, látotok, tudod! Dobjátok el, jön az új hazátok! Minden fáj! Csak még 5 percet, anya. Nem akarok megoktatást. Bekelni, gyerünk tovább. Negyedik szakóránk is vannak. Te jó ég. Elég nehéz ugye elkapni ezt a szarvast. Én nem adom fel, már is indulok. Gyerünk kérlek, fogozzunk. Na mi lesz már? Lehet, hogy nem is fog sikerülni. Lehet, hogy csak túl sokat vállaltunk, és hagyni kéne az egészet. Végtére is jó életünk volt apánk palotájában. Lehet, hogy csak hálátlanok vagyunk, hogy nem elégettünk meg azzal. No ezt nem, ide figyeljetek! Biztos jó volt ott is nektek, de elakadtok, amerre vertek. Ki kell léptetek a világ elé, mutatom a célt átnyomás felé. Lehet, hogy nem lesznek mindig pengék, néha majd hibázok lesznek gyengék, de büszkék lesznek rátok az ősök, értek ti annyi, mint a szájkősök. Nem tudom merre meg. Követ a szarvas! Hazába
figyel! Milyen szépek. És nem őrzi őket senki. Menjünk oda. Várj! Mi van, ha nem tetszünk neki? Téged mióta érdekel az ilyesmi? Nem is érdekel. Válasszuk ki azt, amelyik rabulejti a szívünket, és mondjuk el ezt neki. Csak bátran gyerünk. Várj! Apánktól tudom a módszert. Veled beszélget. Igazából csak hallottam, amikor egy hadvezérével beszélgettek erről, de most nem ez a lényeg. Oda kell menni, eddig stimmel. És elrabolni, erővel, hatodon ásszon meg sikítson, majd lenyugszik, és onnantól a feleséget. Ennyi? Ennyi. Jó, nem kell udvarolgatni, verset írni, meg piknikezni vinni. Hát nem is tudom. Lehet, hogy egy lánynak nem ez kell. Most kit érdekel? Most meg akarod szerezni, vagy sem? Neked mi esne jól, ha lány lennél? Na gyerünk! Au! Mi az? Mióta megláttalak a szemed, mint a búzavirág, az ajkéd, mint a piros rózsa, és... A fenébe az egésszel! Tetszel, velem jössz! Ahogy ezt elképzelted, mi? Te dacolsz velem? Még szép. Pimoszlány, elrabollak! Rabolodántal jó idesed anyát térdek alácsát, gyere, ha mersz! Elrabolni. Most elrabolnak te lány! Ne ellenkezz, mert én könyörte... ez nem vagy nekem. Ne bánts! Ne félj, nem is tudnálak. Akkor mit teszel, ki vagy te? Magor vagyok, Nimród király fia. Fivénemre egy csodálatos szarvast űzünk, aki új hazánkban vezet minket. Milyen kalandos? Remélem megtaláljátok az új hazátokat. Én nagyon szeretem ezt a helyet, ahol élünk. Tényleg szép vidék. Megmutatod? Persze, gyere csak ide mellénk. Figyelj, ezt letehetnénk valahova. Nyomja a vállal. Arra, ameddig a szemellett sűrű erdők vannak, teli hatalmas fákkal. Vad benne, amennyit el sem tudsz képzelni. A folyóban alig lehet egy vödör tiszta vizet merni, annyi hal pusztányozik benne. Arra a dús legelők vannak messze, amíg a nap lenyugszik. Csodálatos vidék ez. Én is szívesen laknék ezen a vidéken. De ahhoz egy feleség is kellene, hogy letelepelt családot alapíts. Hát igen, akinek az arca szép és az alakja csinos. De vajon hol találsz ilyen lányt? Hát nem is tudom. Ez az! Támad! Védj ki! Pörgörugás! Pörgörugás! Na! Mi ez már? Ti aztán igazán egymásnak valók vagytok. Csak tudjátok eldönteni, ki a főnök. Én leszek! Nem, mert én leszek! Én leszek! Meglátjuk! Meg is láthatod! Ez a föld, melyre vezettelek benneteket. Ezt szánta nektek Isten, hogy mától fogva itt éltek. Jó kis hely, mi? Igazam volt, vagy igazam volt. Boldog család, egyelő boldog nép. Hunok, magyarok, szaporaság lesz temérdek, és a szigetben nem is fértek. Szítja földet előző nép, túl királynak dús örökét, és azóta hősök párja, híre megszáll szájról szájra.